kétszer, mert nincs olyan. Azt csak egyszer tudja, mert egyszer követtem el. Istenem. De Király, beengedek egy valakit. Jó, ez nem jött össze. Megyek. Ha láttam észre. Ilyet is kap. Nem lehet az, hogy telefonálás helyett rádión beszélnék valakivel? Nem. De nem, én nem. Mert én azt mondtam. Te ki vagy te itt, hogy... Én nem úgy mit vagyok tisztelettel, de még Náusz mit- kaphat aha. számlát, ha nem hagy pékém. Aha, már akkor itt ezt a lapot meg is fogom, ha ezen az ön neve van. Szépen. Megettem. Nem, de finom lap Hol volt. érdekel engem? Engem is hol érdekel maga? Na látja. Na, kiszámlázott remel mindent, azt mehetünk a gecibe. Na mehet, csak még elengedem. Jó, engedjen el. Hát ne megfogjon, hanem engedjen el inkább. Gyerek, ismét van egy kis probléma. Szép napot! Tiszteletem. Sziasztok, fiúk! Nem, Szólj, azt tudod, tegyük el helyzet? most azonnal, tegyük el aztán a Tegyük fegyvert. el, de... Most azonnal tedd el. Melyik Jó, motozott köszönjük. engem át? Te voltál, akkor... Adjad vissza neki a Add cuccot. vissza a cuccokat. Adj. Ha vegye el! Vedd el tőle. Éppen átnézem Még, jobbig, hogyha bal van zsebig. valaki, akkor még van egy ilyen... Jönnek még. Hopp, még jönnek Jaj, itt. Na, elnézést. tegye vissza a kezét. Hát ezt tegyük fel. Nem, ilyet Tegye nem fel. csinálunk. Jó, szépen, aha. Ilyet nem csinálunk. Itt meg is találom a saját pisztolyomat, elveszem. Egy Vedd el adag az lőszert, összes mert az enyém cuccodat. volt. Visszaveszem Takarodjunk a a faszba. savaromat is visszaveszem. Mi volt? Más nem volt. Köszönöm szépen.